Orbán Viktor ritka lehetőséghez jutott 2010-ben. Kétharmados többséget szerzett a parlamentben, és ezzel erős felhatalmazást kapott arra, hogy fejlődési pályára állítsa Magyarországot. Ehhez idővel a körülmények is egyre kedvezőbbé váltak. A 2008-as pénzügyi válság lecsengésével fellendült a világgazdaság, és ebből profitált Magyarország is. Közben az Európai Unióból olyan hatalmas mennyiségű támogatás érkezett, amihez hasonlóra az elmúlt több mint 100 évben nem volt példa. Mihez kezdett ezekkel a lehetőségekkel az Orbán kormány? Mennyire sikerült közelebb vinni a Magyarországot a fejlettebb és gazdagabb nyugati társadalmakhoz? Jobbá tette a magyar emberek életét? Isten engem úgy segéljen. Ígéretesen alapozta meg az új nemzedékek jövőjét? Most, hogy 16 év eltelt, egy egész korszakról beszélhetünk. De milyen ígéretekkel vágott neki a kormányzásnak a Fidesz? És milyen eredményeket értek el? Visszatekintve, ami 2010-zel kezdődött, az egy egyenes vonal. Ami lépések történtek 2010-zel kezdődően, azok egy másik pályának is lehettek volna a kezdőlépései. Elég volt. Elég volt abból, hogy egyre nehezebb megélni, miközben egyre többet dolgoznak az emberek. Elég volt abból, hogy az emberek mindig rosszul járnak, miközben a hatalmon lévők egyre több luxust, egyre nagyobb gazdagságot és egyre több kiváltságot szerezhetnek maguknak. A magyar rendszer az sokkal jobban hasonlít egy ilyen féldiktatórikus, autokrata, hibrid, közép-ázsiai, kaukázusi, latin-amerikai világhoz, mint mondjuk bármelyik európai országhoz. Több mint félkész az ország, de még nincs abban az állapotban, ahol mindannyian szeretnénk, hogy legyen. Én úgy számolok, hogy ha még van 4-6 év, akkor szerintem a közszolgáltatások területén is azt lehet majd mondani, hogy Magyarországnak sehol, semmilyen területen nincs szégyenkezni valója a legfejlettebb nyugati országokhoz mérvesen. Szavazz! Ne engedjünk a zsarolásnak! Védjük meg Magyarországot! Ez veszélyes. Önnek is joga van tudni, mire készül. Brüsszel és a baloldal ne hátra, előre menj! Ma nincs szakpolitika, mert felolvadt a pártpolitikában. Ez a rendszer arra épül, hogy hogyan lehet minél kevesebb pénzt költeni az oktatásra. Az elmúlt 15 év tapasztalata számomra az az, hogy sok minden fontos van ebbe az országba, de igazából az egészségügy az nem tartozott azok közé, amely prioritást élvezne egészen idáig. Ha az ember térkép és iránytű nélkül van egy erdőben, akkor úgy elég nehéz megtalálni a jó utat. Jöttünkre, 50 nap múlva jobb oldalra számítsatok. A Jóisten mindannyiunk felett, Magyarország mindenek előtt, hajrá Magyarország, hajrá Magyarország! A filmben a gazdaság alakulása mellett 3 olyan területtel foglalkozunk, amelyek közvetlenül érintik az emberek életét. Az oktatással, az egészségüggyel és a közlekedéssel. A közszolgáltatások még hosszú időn keresztül lesznek kritika tárgyai. Azt mondanám, hogy valahol a 70-75%-nál vagyunk a munka elvégzésében. Orbán Viktor 2010-ben vette át az ország kormányzását. Nehéz időszak volt. A korábban hatalmon lévő szocialista és liberális kormányok alatt összeomlott a gazdaság. A 2008-as pénzügyi világválság idején csak külső segítséggel sikerült megelőzni, hogy az ország csődbe menjen. Összerogyott a gazdaságunk, végveszélybe került az egészségügyi rendszerünk, szétporladóban a szociális biztonság, napról napra nő a munkanélküliség, sorra húzzák le a rolót a magyar vállalkozások, és szó szerint romokban hever a közrend és közbiztonság. A
2009-ben hivatalba lépett Bajnai kormány ugyan sokat tett az állami pénzügyek rendbetételéért, de a Fidesz kormánynak így is sok tennivalója maradt még. Hamar kiderült az is, hogy Orbán Viktornak a napi kormányzásnál nagyra törőbb tervei voltak. Ő egy új rendszert akart építeni. Miniszterelnöki tisztségemből eredő feladataimat a Magyar Köztársaság fejlődésének előmozdítása és az alkotmány érvényesülése érdekében lelkiismeretesen teljesítem. Isten engem úgy segéljen. 2010-ben vagyunk, és jól láthatóan az egész most már általánosan így hívott, hogy neoliberális berendezkedésnek a legnagyobb válságán volt túl a világ, ugye ez a 2008-as, 9-es nagy pénzügyi válság, és ők tudták, hogy ezt nem akarják. Ők tudták azt, hogy ezt a neoliberális berendezkedést, ahogyan ez Magyarországon megvalósult, ők ennek véget akarnak vetni. Vagy legalábbis a miniszterelnök véget akart vetni. Az, hogy pontosan mi lesz helyette, én azt gondolom, hogy nagyon sok minden arra mutat, hogy ezzel kapcsolatban nem volt világos elképzelésük. Én hiszem, hogy Magyarországnak éppen erre, a teljes megújulásra lesz szüksége a 2010-es esztendőben. Hozzákezdhetünk egy olyan erős Magyarország felépítéséhez, amelyre mindannyian büszkék lehetünk, és amelyben mindannyian biztonságban élhetjük az életünket. Talán ez Trump fényében már nem hangzik olyan újdonságnak, de mondjuk a 2010-es években még érdekes volt. A regnáló hatalom valamiféle ellenséget lát a bürokráciában, amit irányít. Rejtett liberálisokat gyanítottak mindenütt a hierarchiában. A bürokráciában nem szolgáltat, hanem uralkodik. Uralmi pozícióból, hatalmi pozícióból beszél velünk. Ott egyébként azért van, hogy a műnkeinket elintézze. Nagyon-nagyon hamar, talán 2011-ben megjelenik az a kifejezés, hogy itt nem szakértői kormányzás lesz, hanem politikai kormányzás. És a politikai kormányzásnak a logikája az, hogy mi akarunk valamit, és az államigazgatás feladata, hogy ezt végrehajtsa. Egy jól működő bürokráciában jól kell járnia a felülről lefele menő információknak, ugyanúgy, mint az alulról felfele menőknek. A politikai kormányzás az azt jelenti, hogy az alulról felfele jövő az nem érdekel minket. Minket az érdekel, hogy mi politikai szempontok mentén mit akarunk. Orbán Viktor rendkívül szubjektív, ezért időnként fölfedez, máskor elenged embereket, ez a gazdaságban rendkívül veszélyes. Azt látjuk, hogy 2010-től kezdődően, és progresszíve egyre inkább, egyre szűkebb az a kör, aki valódi szellemi inspirációt nyújt neki. Eleve azért a holdudvar az valamennyire elkötelezett az adott politikai párt iránt, úgyhogy onnan nem igazán számíthatott új típusú gondolatokra, nem igazán számíthatott olyanra, aki alapjaiban kérdőjelezné meg azt az irányt, amit csinálnak. Másik oldalról azok, akik meg nem voltak a holdudvarában, azoknál ott van az a probléma, hogy a döntő többségük elköteleződött a másik politikai oldal mellett az előző 20 évben. Tehát ebben azért vastagon benne van a magyar elitnek az a nagyon hibás döntése, hogy magát a politikán keresztül definiálta. Miniszterelnök a maga szokásos módján azt mondta, hogy hát akkor most már nem értem ezt. Költségvetési deficit alacsony, államadósság csökken. Hát akkor mi kell még? Hát mondom, gazdasági növekedés kéne, stabilitás kéne, előreláthatóság, kiszámíthatóság, bizalom és megbízhatóság és a beruházások fellendítése. Hát nagyjából ez kéne. Járai Zsigmondra nagyon hallgatott, mert Járai Zsigmond egy sikeres bankár volt, politikailag elköteleződött mellette, szembe ment Gyurcsány Ferenccel bankelnökként, és ilyen értelemben megbízott benne. Járai Zsigmond egy szükköri megbeszélésen azt találtak mondani, hogy hát ez jó, amit eddig csináltál. Viktor, most már nem gondoltál-e valami szélesebb feladatnak? Mire gondol Zsigmond? Hát ezt mondja, hogy csinálsz valami jót. Tehát csupa jót csinálok. Azt mondja, én nem olyan jóra gondolok, ami neked jó, meg a családodnak, hanem ami az országnak jó. Az én ismereteim szerint többé nem
jelent meg Járai Zsigmond ilyen szűk körű megbeszéléseken, elvesztette a bizalmat. Eddig elfogadtuk azt is, hogy rosszul működjön az állam. Rosszul működjön az állami oktatási rendszer, rosszul működjön a nyugdíjrendszer, hiszen állami. Most ráébredhetünk. A jól működő állami szolgáltatások, a jó egészségügy, a színvonalas oktatás és a szegénységpolitika, a hatékony szegénységpolitika igenis megteremthető abból a pénzből, amit Magyarország ezekre a célokra képes áldozni. A Fidesz kezdeti ígéretei a középosztály erősítéséről, a gazdaság kifehérítéséről, a foglalkoztatás növeléséről és a családok támogatásáról, tehát közgazdaságilag elfogadható volt. Az, hogy a legszegényebb rétegek iránt nem sok szolidaritást tartalmazott, az egy értékválasztási kérdés. Azonban ez a program az idők során jelentősen torzult. A 2014-es választások során az ígéret már messze nem ezek a nagyívű középosztály erősítő ígéretekről szóltak, hanem sokkal inkább a rezsicsökkentésről. A szocialista kormányok idején a rezsiköltségek folyamatosan emelkedtek, a gáz ára 3-szorosára, az áramé pedig duplájára nőtt. 2013. januárjától minden magyar háztartásban 10%-kal kevesebbet kell fizetni a gázért, a villanyért és a távhőért. Tudjuk jól, hogy ezek hozzájárultak ahhoz, hogy jelentős befektetések nem történtek meg az infrastruktúrába, víz, gáz, áram, vezetékrendszerek. Ezt követően pedig a magyarországi vállalkozások erősítése is erősen leszűkült arra, hogy a kormányhoz lojális vállalkozások erősítése és így a hatalom gazdasági hátterének a kiépítése történt. Voltak tehát aggodalomra okot adó jelek. Már az Orbán-rendszer első pár évében születtek olyan intézkedések, amelyek nem az ország távlatos fejlesztéséről szóltak. Egy részük kizárólag a kormány rövid távú hatalmi céljait szolgálta. Más intézkedésekkel pedig csak egy szűk, kormányközeli gazdasági kör járt jól. Még ezektől függetlenül is megvolt azonban a lehetőség az ország egészének fejlesztésére. Ugyanis a további kormányzáshoz a 2010-es évek közepére rendkívül kedvezőek lettek a külső körülmények. A 2016-2019-es évek azok, amik ennek a rendszernek a csúcs évei. Ennek számos oka van, tehát hatalmas EU-s források áramlottak be, megindultak a jegybanki hitelprogramok, és a jegybanki hitelprogramok felpörgették a hitelezést. Nagyon alacsony kamatokkal adtak hitelt vállalkozásoknak. Ez is részben a klientúra finanszírozására ment, viszont rengeteg pénz ömlött a gazdaságba, ami fűtötte a növekedést egy olyan időszakban, amikor egyébként is fellendülés volt, nem csak Magyarországon, hanem szerte a világon. 2018-ban is a választóknak az érzetük lehetett, hogy a reálbérek jelentősen nőttek, a foglalkoztatás magas volt, az életszínvonal növekedett, és épült az ország, jöttek az EU-s pénzek, és úgy tűnt, hogy jól működik a gazdaság. Szerintem ennek a kerekasztalnak ahhoz a nagy kérdéshez is hozzá kellene szólni, hogy az Európai Uniótól érkező forrásokat miért a beton felé tereljük, gigantomán nagy poliszberuházásokba, ahelyett, hogy egyébként megpróbálnánk a valóban rossz állapotban lévő egészségügyi intézményeinket, oktatási intézményeinket rendbe tenni, finanszírozásokat megreformálni, és egy fenntartható pályára állítani ezeket a szolgáltatásokat, és ezek intézményrendszerek. Szerintem ez egy teljesen reális forgatókönyv. Ha úgy megy tovább az Európai Uniós pénzek felhasználása, mint eddig, az a emberek életminősége szempontjából semmilyen jótékony hatással nem fog járni. 2010 utáni hatalomgyakorlásnak az egyik legnagyobb szerencséje abban látszik, hogy ez az az időszak, amikor az Európai Unió a különböző felzárkóztatási pénzeket elkezdi lényegében önteni a közép-európai országok irányába, és a magyar kormányzat nagyon felkészült volt arra, hogy fogadja ezeket az Európai Uniós pénzeket. Létrehozták azt az intézményrendszert, amely révén nagyon gyorsan tudtak reagálni ezekre az Európai Uniós pénzekre, ki tudták írni a pályázatokat, és megfelelő irányba tudták indítani ezeket a pályázatokat. Szerintem azt nagyon egyszerűen kijelenthetjük, hogy ha nincsenek EU pénzek, akkor nincs az a NER, amit mi ismerünk. Az elmúlt 100 évben
semmi ehhez hasonlítható összeg nem érkezett fejlesztési célra Magyarországra. Nem is hasonlítható ehhez semmi. Ez egy évszázados, különleges pillanat volt. Uniós csatlakozásunk óta még soha nem tudtunk annyi forrást kiharcolni magunknak az unió költségvetéséből, mint most. Ráadásul úgy, hogy az unió összköltségvetése közben csökken, vagyis kisebb hordóból többet tölthetünk ki magunknak. Jobban teljesítünk, de még nem elég jól. Ezért a következő 7 évben az Európai Uniós források 60%-át közvetlenül a gazdaságba fogjuk eljuttatni. Sokkal több pénz, mint ami a magyar gazdag emberek kezében van ebben az időben. Sokkal több pénz. Ez tehát, aki e fölött diszponál, az sokkal hatalmasabb, mint az egész nagytőkés réteg együtt. Ez a mi országunk egyik óriási kínja, hogy a mi nagytőkéseink nem igazán nagy tőkések, vagy legalábbis 2010 előtt nem nagyon voltak azok. A kormányzás fő motívumai magáncélok és magánügyek lettek. Az egyik szélsőséget ma éppen a hatalmon lévők jelentik, akik a törvények fölé helyezték magukat. Úgy gondolják, bármit megtehetnek, hiszen náluk a hatalom, amit aztán magánérdekeik erőszakos érvényesítésére használnak, az emberek szolgálata helyett. Uniós pénzek rossz felhasználása az nagyon sok módon valósult meg sajnos. Az egyik tipikus eset, amikor egyszerű túlárazás történt, mondjuk megépül az autópálya, de hát ez nyílt titok, most már ugye számokkal alátámasztható, hogy Magyarországon valahogy mindig drágább az autópálya, mint mondjuk a szomszédos Horvátországban. A másik tipikus eset az, amikor nem valósul meg a beruházás, egész egyszerűen ellopják a pénzt. Az ügyészség szerint a fideszes képviselő 5 millió forint kenőpénzt kapott 2 tisztaújvárosi vállalkozótól azért, hogy elintézze 500 millió forintot nyerjenek uniós pályázaton. Információik szerint a képviselő egy találkozón a Harry Potter főgonoszának nevén Voldemort nagyúrnak szólítatta magát. Ön szerint a Voldemort nagyúr elnevezés az honnan jött? Ötletem sincs. Ez a típusú költségvetési csalás az, amit láttunk Mennyi Roland esetében, vagy, és ez ennek az esetnek egy alváltozata, vagy megvalósult, de azt elkezdték magáncélra használni. Vendégháznak hazudott nyaraló is ebbe a kategóriába tartozik. És van egy harmadik eset, ez az, amikor megvalósul a beruházás, de tulajdonképpen értelmetlen. Lombkorona sétány épült 60 millió forint uniós pénzből Nyírmártonfalván. Ez a pénzszórás nem csak az uniós adófizetőknek lelombozó, hanem a fáknak is. Ugyanis az építkezés közben kivágták azokat. A Lombkorona sétány mellett található egy kilátó is. Ez sem véletlen, ugyanis a 2010-es években ezekre lehetett uniós pénzt kapni. Mint a gomba, úgy nőnek ki a földből a kilátók Tyukot határában. 4 év alatt 11-et építettek, összesen 264 millió forint uniós támogatásból. Erről a magaslatról egyből 3 másikra nyílik tökéletes rálátás. A Felcsúti kisvasút, amelyet maga az Európai Parlament illetékes bizottsága is vizsgált, és formailag egyébként mindent rendben találtak, csak éppen senki nem használja a Felcsúti kisvasutat, és nyilvánvaló, hogy egy ilyen presztízs beruházásként csinálták, aminek nem sok köze van a közérdekhez. Ezek az ügyek akkor nem zavarták komolyan a lakosság többségét. Jól ment a gazdaság, és láthatóan sokan elégedettek voltak a kormány működésével is. A Fidesz ugyanis képes volt felépíteni azt a képet, hogy ők egy erős, biztonságot nyújtó államot adnak az embereknek. A populizmus szerepe óriási a Fidesz politikájában. A 2010 utáni kormányzásnak ez a csúcsa, ez a lényege. Az állam legalábbis ideológiai szempontból az állampolgárért van. És még 14-ben is, sőt, még 18-ban is el lehetett mondani, hogy az állam egy nagyon beavatkozó típusú állam volt, akár az egészségügyben, akár az oktatási rendszerben, de a szociálpolitikában is, sőt a gazdaság területén is egy beavatkozó államról, egy erős államról beszélhettünk, és ez rendkívül népszerű volt a társadalom számára. Azért, mert 1990 és a 2010 közötti rendszerváltási folyamatnak az egyik legfontosabb tanulsága volt az állampolgárok szempontjából, hogy az állam magára hagyta őket. A populista kormányzásnak ez a lényege. Megnyerem a napot, megnyerem a holnapot, az egész évet, és az évek megnyerésével megnyerem a választást is.
és sose foglalkozom azzal, hogy ennek milyen következményei lesznek. Nem baj, hogyha eladósodik az állam. Nem baj, hogyha önmagunk csapdáiban leszünk. Ha megnyertük a mai napot, akkor a holnapit is meg fogjuk tudni nyerni, és aztán majd lesz valami. Ez a hozzáállás azt jelentette, hogy nem került sor hosszú távú építkezésre, pont azokon a területeken, amelyek az embereket leginkább érintik. Ez történt például a közoktatás esetében is. Bár a 2010-es évek elején sok intézkedést hoztak az iskolák központosításáról, több jel is arra utal, hogy ezek következményeit nem feltétlenül gondolták át. Mindaz, ami pozitív teljesítményként kijött az országból ebben a 100 évben, egy óriási része az oktatás eredménye. Van a magyar középosztályban, a középosztály egy részében egy nagyon erős tanuláshoz kapcsolódó etosz. Van Magyarországon egy komoly szakértői réteg, aki kifejezetten oktatáskutatással foglalkozik. És mégis a magyar közoktatás az 30 éve mostoha gyerek. Amit mintázatként láttam, az, hogy nálunk minden kormányváltásnál az előzőleg megkezdett és ígéretes kezdeményezések is, azok mind mentek a kukába. Azt gondolom, hogy ebben nem vagyunk jók. Nagyon sok területen nem történt meg a rendszerváltás. Mindannyian tudjuk, hogy a jövő kulcsa az iskola, illetve a tanulás. A magyar oktatás így mindig haladó volt és nyitott. Ezekhez kellene visszatérni. Az oktatásra fordított összegeket is növelnünk kell, és elkötelezetté kell magunkat tenni, hogy a gyermekeink, a mai magyar fiatalok ne a feleslegesség érzésével jöjjenek ki az iskolából. Ahogy szorul ki a szaktudás és a politikai döntés váltja föl a szakmai döntéseket, úgy romlik az egész rendszer. Nekünk civileknek szakpolitikai kritikáink vannak, de arról én nem tehetek, hogy ma nincs szakpolitika, mert felolvadt a pártpolitikában. És ha valaki azt mondja, hogy hát politikusként most, hogy hát emlékszem én gyerekkoromból, hogy milyenek voltak a cigányok, vagy emlékszem én, amikor politikus lettem, hogy a közmunkások azok hogy dolgoztak, és akkor még sorolhatnám tovább, akkor, vagy hogy működött az iskola, tehát hogy azért, hát én is ember lettem. Szóval ezekből ma politikai döntéseket hozni, amik meghatároznak intézményrendszeri protokollokat, és meghatározzák az emberek életét, ez nagyon rossz vonal így. Ebből a típusú gondolkozásból kimarad az, hogy kik a felhasználói ennek az egésznek, és azok meg a diákok, a gyerekek. És a gyerekek ilyen nagyon különbözőek. Tehát az, hogy így én ugyanazt adom, ugyanakkor, ugyanannyi ideig mindenkinek, az egész egyszerűen nagyon súlyos következményekkel jár, mert egy csomó gyerek akkor elkezdi viszonylag hamar azt érezni, hogy ez az egész nem róla szól, és ugye neki nincs köze ehhez az egészhez, ami az oktatási rendszer, nincs helye benne. Szerintem az ilyen legszomorúbb eredmények azok, amik azt mutatják Magyarországon, hogy alsó tagozat végére a gyerekeknek a negyede olyan, mintha így leblokkolna, vagy lefagyna. És onnantól kezdve nem fejlődik tovább. A tanulóközpontú oktatás az, amikor abból indulok ki, hogy egy diáknak mire van szüksége, meg mire van képessége. Az már most látható, hogy a parlamentnek lesz tennivalója idén az oktatás területén is. Úgy kell megújítanunk a magyar oktatási rendszert, hogy alkalmas legyen perspektívát adni a magyar gyerekek, a magyar fiatalok számára. Tehát olyan tudást és ismereteket, olyan normákat adjon át nekik, amelyekkel lesz esélyük itthon érvényesülni, karriert építeni, boldogulni és sikeressé válni. Ezért azt kérem, hogy az ideológiai szemüvegét mindenki hagyja otthon, amikor az oktatás kérdéséről fogunk vitázni, és inkább a saját gyermekei és unokái fényképét hozza magával. Azokat a kompetenciákat kéne felépíteni, amivel ők képesek lesznek életstratégiaváltásra. Ugye a kompetenciát használjuk ezt a szót, de hogy milyen fő részei vannak, a tudás, a készség és az attitűd. A tudást ugye oda kéne adni az iskolának, hát hogy mennyiben adja oda, hagyjuk. A készségeket fejleszteni kellene az iskolának, hogy mennyiben fejleszti, hagyjuk. Tehát nyilván itt egy családi dolog lesz, ami erős, de itt van az attitűd, ami egy általános viszonyulás, ami zsigerileg épül be a gyerekekbe. Viszonyulás a tanuláshoz, a munkához, a környezethez, a nőkhöz, egymáshoz, a kommunikációhoz, a fogyasztói világhoz.
a digitális térhez. És ez mind itt van, és ez ilyen gyorsan változik, tehát ezért sem lehet azt mondani, hogy a 10 évvel ezelőtti, 20 évvel ezelőtti megállapítások valamit érnek. Egy olyan világban élünk, ahol egyetlen egy dolog biztos, és ez a változás. És hogy erre a változásra egyetlen egy módon tudjuk felkészíteni a gyerekeket, a jövő generációját, úgy, hogyha az alapkészségeiket fejlesztjük, és úgy, hogyha a 21. századi kompetenciáikat fejlesztjük. Kreativitás, kommunikáció, együttműködés, kritikai gondolkozás, de egyébként itt vannak a szociális képességek, az empátia, az önismeret. Nem érdemes azt megtanítanunk, amire most már rá tudunk keresni az interneten, olyan dolgokat kell megtanítanunk, amik arra vezetik rá a gyerekeket, hogy hogyan gondolkozzanak. Most az, hogy egy ország aztán követi-e azt a típusú oktatási módot, vagy ezt az ilyen tanulóközpontú, alapkészségfejlesztő oktatási módot, amit az ilyen nyugati világ javasol, az sok mindennek a kérdése. És az első kérdés, ami szerintem nálunk nagyon fontos, hogy van-e egy hosszú távú gondolkozás az oktatásról, vagy ez az egész kérdés egy ilyen 4 éves ciklusokba osztott, ilyen politikai gondolkozáson múlik. Az oktatással kapcsolatban gyakran szóba kerülnek az úgynevezett PISA felmérések. Ez egy rendszeresen elvégzett, fontos nemzetközi kutatás, amely a 15 éves tanulók alapkészségeit méri a fejlett országokban. Legutóbb 2022-ben készült el a felmérés, amiből világosan kiderült, hogy a magyar közoktatás minősége romlott az Orbán kormány alatt. A magyar diákok eredményei az elmúlt évtizedben minden vizsgált területen gyengébbek lettek. Romlottak az eredmények matematikában, szövegértésben és a természettudományokban is. Alapvető készségeket vizsgál a nemzetközi PISA-teszt, amit 3 évente írnak a diákok. Tegnap kiderült, még az eddigi leggyengébb 3 évvel ezelőtti adatokat is alulmúlták szövegértésből és természettudományból is. Az RTL híradó által megkérdezett oktatáskutató azt mondja, ennek oka, hogy a mindent átható államosítás teljesen konzervatív stílust kényszerít a pedagógusokra, a tananyag pedig változatlanul a magolásra épül, az életben alkalmazható készségeket nem fejleszti. Ezért van az, hogy a diákok szövegértelmezési feladatokat nem tudtak tömegesen megoldani. Vannak, akik azzal kritizálják a PISA-t, meg ezt az egész ilyen kompetencia mérést, hogy nem fair. Mert nem azt kérdezi, amit az oktatásban megtanul a gyerek az iskolában. És hogy erre az a válasz, hogy akkor az élet sem fair, mert hogy nem azt fogják az életbe kérdezni tőled, hogy mikor volt a Mohácsi csata, hanem azt, hogy oldj meg csapatban egy problémát. Tudj értelmezni egy rövid szöveget, amit elolvastál. Tehát, hogy ez a típusú képesség az, amire sokak szerint szükség lenne ahhoz, hogy aztán a jövőben, az életükben boldogulni tudjanak a gyerekek. Az, hogy nálunk a lexikális tudásra helyeződik a hangsúly, az inkább olyan, mintha a sikerkritérium az iskolán belül maradna. Tehát, hogy én vissza tudom-e adni azt, amit ott tanultam, abban a formában, ahogy ott tanultam, de hogy hol van az a típusú képesség, amivel majd én a jövő bizonytalanságában elboldogulok, az kérdéses. Az oktatás nélkülözhetetlen, és nélkülözhetetlen lenne egy esélykiegyenlítő oktatási rendszer. Nálunk az egyik legnagyobb a családi háttérnek a hatása a diákok teljesítményére. Ami azt jelenti, hogy itt a legkevésbé esélykiegyenlítő az oktatási rendszer, itt van a legkevesebb esélye egy szegény családból érkező gyereknek az oktatáson keresztül eljutnia egy más típusú élethez. Tehát a másik, ami itt fontos tényezőként bejön, hogy egy ilyen típusú oktatási rendszer létrehozása pénzbe kerül. Mert pénzbe kerül a jó minőségű pedagógus, pénzbe kerül az, hogy ott vannak segítő szakemberek, tehát ez nem úgy kéne elképzelni, hogy a pedagógusok így egyedül viszik a hátukon ezeket a rendszereket, hanem hogy ott rendesen vannak óvoda, meg iskolapszichológusok, vannak fejlesztő pedagógusok, vannak szociális szakemberek, tehát ezek így csapatként működnek, ezek mind jelen vannak a rendszerben. Az, hogy így egyénileg segítsük a diákokat, az egy drágább rendszer, mint hogyha mindenki ugyanazt kapja, ugyanazon a színvonalon, ugyanakkor. Tehát pontosan a saját bőrömön meg tudom tapasztalni, hogy milyen az, amikor egy pedagógus eszköztelenné válik. Mert a bejövő szociális problémákkal már nem tudunk megbirkózni, hogy telt az éjszakája, milyen traumák érték a gyereket, és az hogy csapódik le az osztályközösségben, vagy az osztálytermen belül. Létezik megoldás, és csoportos foglalkoztatás, és megfelelő szakemberek, ez a 2 a kulcs benne. Egy ilyen őrkény, 1 perces típusú ilyen történet, ahogy növekedett a gyógypedagógia szakra jelentkező
hallgatók száma, különösen levelező szakon, hogy ez mennyire jó, mert akkor így végre lesznek gyógypedagógusok itthon, és aztán több különböző forrásból ez a hír kiegészült azzal, hogy csomó szülő, akinek sajátos nevelési igényű gyermeke van, elkezdett gyógypedagógusnak tanulni, mert rájött arra, hogy nem fog megfelelő segítséget kapni, és akkor úgy voltak vele, hogy akkor elvégzem, és akkor majd én így segítek magamon. Látszik az, hogy romlik a minőség, és nem javul a méltányosság. Ez biztos, és hogy azok a típusú kérdések, hogy mi lesz 30 év múlva, az majd törődik vele az, aki 30 év múlva kormányoz. Amiben még azt mondanám, hogy most talán rosszabb a helyzet, mint 15 évvel ezelőtt volt, az az, hogy mennyire vagyunk párbeszédképesek, és hogy nagyon nehéz egy olyan rendszerben dolgozni, meg működni pedagógusként, oktatáskutatóként, szülőként, szerintem bármilyen szereplőjeként ennek a rendszernek, ahol már beszélgetni sem tudunk arról, hogy mik azok a hétköznapi problémák, amik egyébként mindenki megtapasztal az oktatási rendszerben. státusztörvény miatt és az oktatás általános helyzete miatt rendezett egy tüntetést 2 diákszervezet Budapestre. Az egyik gond vele az, hogy lazították a rendkívüli felmondás okait, könnyebb lesz a tanárok áthelyezése egyik iskolából a másikba, és a helyettesítések számát is sokkal könnyebb lesz növelni. A kormány szerint elég pedagógus van a pályán ahhoz, hogy a tanév elkezdődjön, pedig a nem megfelelő létszám miatt már van olyan iskola, aminek a működését szüneteltetni kell. Vannak, akik azt mondják, hogy van tanárhiány, vannak, akik azt mondják, hogy nincsen tanárhiány, akkor nem tudunk erről beszélgetni. Olyan, mintha elmennék az orvoshoz, és azt mondanám, hogy jó napot, eltört a lábam, kérem, segítsen meggyógyítani. És azt mondaná az orvos, hogy szerintem ez egy jó kis láb. És akkor mondom, hogy de hát teljesen máshogy áll, mint ahogy kéne, vagy hát nem látja, hogy valami probléma van vele, és azt mondja, hogy hát szerintem jó lesz, hogy így próbálj meg akkor így egy lábon ugrálni. És akkor így lehet egy lábon ugrálni, csak akkor nem jutunk messzire. Egy héttel az iskolakezdés előtt több ezer betöltetlen tanári állás van a pedagógusok szakszervezete szerint. Holnap ki fog tanítani? Ez a felirat volt olvasható a diáktüntetések idején a belvárosi Vörösmarty Mihály gimnázium épület előtt. Az, hogy érezheti magát ma egy fiatal az oktatási rendszerben, vagy hogy mit üzen ez a rendszer azoknak a fiataloknak, akik benne vannak, szerintem nem lehet frappánsabban megfogalmazni, mint ahogy Betonhoffi tette. Neki van egy ilyen sora, hogy túlélésre készüljetek, ne jövőre. Gyakorlatilag ez az üzenet, ami átmegy szerintem itt a fiataloknak. Túlélni, elkaristolni, valamilyen nagyon alap készségeket talán összeszedni gyorsan, amire keveset kell költeni. Nem ruházzuk fel azokkal a típusú tudásokkal őket, amikre szükségük lesz 15 év múlva. Aki nem tudja, hogy merre tart, az veszítezel, és a leckét, amit feladok, majd seggelítek, pedig nem is itt tanítok, itt csak besegítek. Inkább túlélésre készüljetek, ne jövőre, a posztjaitokat kiírtam meg előre. A kiadótok kis kedvencik temetője, azon volt szilárd az állatorvos lemelője. Mr. Betonhoffi vagyok, a cirkusz szele. Matekot és kémiát tanítottam 2 tanéven át. Ez amúgy ugyanaz a gimnázium, ahova én is jártam diákként. És akkor én mindig nagyon próbáltam abban a szellemiségben tanítani, hogy partnerek a diákok, és közösen van egy célunk, amit szeretnénk elérni, és hogy ez alapvetően nekik fontos, és a diákok is amúgy így álltak hozzá. Nagyon jó volt velük együtt dolgozni, én nagyon szerettem. Jó, hát figyelj, ha azt mondod, hogy leárazhatom a dolgokat, vagy csökkenthetjük tartósan az árát annak, ami ott basic part. Amikor én 2022-ben ott hagytam a tanítást, mérhetetlen mennyiségű állásra jelentkeztem, mindenféle ilyen állásközvetítő portálokon, és akkor így helyezkedtem el végül egy kisméretű magyar technológiai cégnél, ahol főleg
adminisztratív munkákra vettek föl, ilyen úgynevezett ügyfélkapcsolati munkatársnak, tehát az ügyfeleknek a mindenféle megkereséseire válaszolok. Tulajdonképpen gyerekkorom óta tanárnak készültem, én mindig is tudtam, hogy én tanítani szeretnék, mindig is nagyon szerettem a matekot. Már egészen ilyen általános iskolás koromban elkezdődött az, hogy akkor, ha valaki megkérte, hogy hadd másolja le a házimat így a szünetbe gyorsan óra előtt, akkor mondtam, hogy nem másod le, hanem inkább elmagyarázom, hogy miért így jött ki, mert hogy amúgy ez könnyű, elmondom, és akkor te is tudni fogod. Ezt már így felsős koromban is csináltam. Ezért a matek az egy erősen elvont tantárgy, és teljesen jogos az, hogy jó, és most mikor fogom használni a Pitagorasz tételt, attól nem lesz olcsóbb a kenyér, de nagyon jól lehet elvont fogalmakon gondolkodni, tanulni, és szerintem a matek tudás az egy nagyon fontos része a kritikus gondolkodás kialakulásának, a logikus gondolkodás kialakulásának. Csomagot szeretnék átvenni. Nagyon szépen köszönöm. Viszontlátásra! Én többnyire úgy szoktam hivatkozni a matekra, hogyha valaki focizik profi szinten, akkor az mondjuk így a hozzá kapcsolódó futóedzés, meg mindenféle egyéb edzés, amit megcsinál az ember ahhoz, hogy amikor helyzet van, akkor ott abban a helyzetben jól tudjon teljesíteni. Hihetetlen mennyiséget kell dolgozni, amit én nem akartam vállalni. Nem akarok minden nap 10 plusz órákat dolgozni, hétvégét is beleértve, meg még éjszaka készülni, meg ilyenek. Én azzal a gondolattal jöttem el, hogy tartok 1-2 év szünetet, és akkor utána biztosan visszamegyek. Most ugye ez volt 3 éve, tehát hogy ez így nem valósult meg. Én azt gondolom, hogy mentális egészség szempontjából most így, hogy már 3 éve nem tanítok, sokkal jobban vagyok, sokkal nyugodtabb vagyok. De jó gondolat. És természetesen. Nagyon szeretek tanítani, nagyon szeretem a diákjaimat, de én vagyok olyan szerencsés, hogy nekem nem ez az életem, hanem van mellette számos hobbim, családom, általában véve jobb kedvem van, nincs ez a valami súly húz le folyamatosan. Megnyugvással tudnám leírni a mostani helyzetet ahhoz képest, ami a tanítás volt. Az egy először az átfogóval. Annak a helyzetével. Igen. Nyilván a tanítástól teljesen sose fogok eltávolodni. 1-2 magántanítványom mindig lesz. De ha megnyomod az answer gombot, akkor behúzza az előző. Azt szeretném látni, hogy elindul az oktatásnak egy olyan átalakítása, ami sokkal inkább diákközpontú, és sokkal inkább a diákoknak a tényleges érdekeit veszi előtérbe, és nem azt, hogy jó, hát ki van írva, hogy mi a tananyag, aztán jó, akkor ezt kell megtanulni, kész. Ha már elindulna egy ilyen átalakulás, én abban már nagyon szívesen részt vennék, és akkor azt mondanám, hogy jó, akkor próbáljuk együtt, csináljuk együtt, nézzük meg, hogy ezt hogy lehet. De ahogy még ilyen jellegű változást nem látok, sőt, addig én nagyon nehezen tudom elképzelni azt, hogy visszamennék tanítani. A Fidesz 2010 előtt még keményen támadta a vasúti pályabezárások miatt az akkori kormányokat. Orbánék nem csak a bezárt vonalak újranyitását ígérték meg, hanem további nagyívű fejlesztéseket is. Határozott célunk a vasúti közlekedés további fejlesztése, modernizálása. A MÁV szervezeti egységesítése és az áttekinthető gazdálkodás kialakítása jó úton halad. A vasút visszatér a legfontosabb szabályozó elvéhez, a rendhez. A magyar vasútnál az elmúlt 3 évben kialakult a rendnek az az alapvető követelménye, amely vasutat
nemzeti vasúttá, egy ország életét meghatározó vasúttá tesz. Mindebből azonban nem sok valósult meg. És tulajdonképpen ezt a közlekedési terület jelenlegi kormányzati felelőse, Lázár János is elismeri. Beszéljünk világosan. Én a közlekedés területén mondjam magyarul? Tehát egy szarkupacot kaptam a közlekedés névszóval, mert minden rossz volt, amit megkaptam, és az a dolgom, hogy szarból várat építsek a mögöttem hagyott 2 esztendőben és az előttem álló 3-4 évben. Mint 98 és 2002, mint 2010-ben a politikai fantázia az igazából nem a vasútban, hanem az autópályában volt. Az elmúlt 15 évben 4200 milliárd forintot fordítottunk közúti fejlesztésekre. 870 kilométernyi autópálya és autóút épült és bővült 2010 óta. Magyarországnak most már egy főre vetítve több autópályája van, mint az osztrákoknak. Mindenki azt várta, hogy ez majd gazdasági fellendülést fog hozni, és hát a gazdasági számok igazából nem zárkóztattak fel minket az osztrák szintre, úgyhogy egy ilyen organikus tanulási folyamatban most ez belekerült pár ezer milliárd forintba, de tulajdonképpen kiderült, hogy a politikai fantáziának másra is nyitnia kéne, mint az erőltetett autópályafejlesztésre. Pedig lenne igény a jó minőségű vasúti szolgáltatásokra. Statisztikákból kiderül, hogy az utóbbi években az egész Európai Unión belül megnőtt a vonaton utazók száma. Ebből Magyarország külön kiemelkedik. Itt volt ugyanis a legnagyobb növekedés az elmúlt 20 évben. Az Orbán kormány azonban ennek ellenére nem kezelte prioritásként a vasúti közlekedés minőségének javítását. A szolgáltatás leépülésére jó példa az, ami Lakitelek vasútállomásával történt. Ez az ütemes menetrendnek a lényege, hogy nem csak a vonalakon egyesével van sűrű kiszolgálás, hanem ezeknek a csatlakozási pontjain úgy van kialakítva a menetrend, hogy mindenhova el lehessen jutni. Azért ennek, mivel ez egy korszerűtlen vasútállomás, volt egy kis technológiai ideje, volt ott egy presszó a peronon, ahol meg lehetett inni, amíg a váltókat állítják a vonatoknak egy kávét. Ahogy fogyott el a közszolgáltatások mögül a pénz, akkor a 4 irányból már csak 3-ba lehetett eljutni, vagy volt olyan óra, amikor csak 2-ben, és egy idő után ez a presszó bezárt. Szerintem nagyon jól szimbolizálja, hogy az, hogyha van rendes mellékvonali kiszolgálás, az ígéretet jelent a kormányzat részéről, hogy a ti kezeteket még nem engedtük el, még itt van ez a sín, amíg ez a sín itt van, addig majd valami fog rajta járni. És hogyha a síneket benövi a gaz, akkor az az a pont, ahol azok, akik megpróbálnak egy ilyen pár ezres települést életbe tartani, mert még nyitva tartják a kisboltjukat, presszójukat, akkor ez egy szimbolikus jelzés nekik is, hogy lehet, hogy nem érdemes tovább küzdeni. Rendező pályaudvaron dolgoztam vonatmenesztőként, egy beosztott dolgozóm volt. Az volt a feladatunk, hogy az érkező tehervonatokat kiszolgáljuk, tehát az azt jelentette, hogy ha megjött egy tehervonat, akkor azt szétszették, irányba rakták, tehát mi a vonatok előkészítésével foglalkoztunk, illetve a személypályaudvaron a személyvonatok kibejáratásának a engedélyezésében is benne voltunk. Ezt tanultam 14 éves korom óta, tehát én ebben nőttem fel. Ide csöppentem, itt alakítottunk családot, és nagyon kényelmesen megéltem. Én azért szerettem itt lenni. Meg jó volt a társaság is. Felkérem a várakozókat, hogy testi épségük megóvása érdekében ne tartózkodjanak a vágányok között. Záhony állomás főnökség forgalmi irodájában vagyunk, és a hölgy éppen most mondta be a vonat érkezését. Milyen vonat érkezett most? Nyíregyháza felől érkezett a 6242-es számú személyvonat, rendesen. Hát rendesen, tehát igen, azt mondod, hogy menetrend szerint érkezett. Ha lehetne, megkérnem, mutatkozzon be a televízió nézői. Tudod még mi a bosszantó? A szolgálati lakások, amik a vasút mentén voltak, mind tönkrement. Ott is volt 4 szolgálati lakás. Itt is van, azt hiszem, vagy már elhagytuk, ezen az oldalon is van, de már szinte egybe se laknak. Tehát a vasút soha nem újította fel őket, és úgy már kiadni sem lehet, úgyhogy nagyon sok. Hát mint a Rákos rendező ott is, nem?
Az én korosztályom, vagy aki még egy kicsit fiatalabb, azok, hogy szívvel, lélekkel jártunk be dolgozni. Tehát mi ezt szolgálatnak vettük. Ugyanolyan elköteleződés, mint az egészségügybe. Mi ezt szolgálatnak vettük, és végigcsináltuk. Hogy a mai fiatalokkal mi lesz, azt nem tudom. Ők könnyen dobbantanak. Volt olyan fiatalember, aki azt mondta, hogy felmondásidő, kitérek, én már hétfőn Londonban leszek. Ennyi, és elment. Hogy ennyi pénzért nem éri meg dolgozni. Nagyobb leépítés szerintem nincs rá szükség. Éveken keresztül létszámstopp volt a vasúton. Tehát nem lehetett felvenni senkit. Létszámstopp az megvolt, és akkor a természetes fogyás meg megoldotta a leépítést. Nagy téma volt most nyáron az, hogy jut-e klimatizált kocsi minden vonatba, és ilyen látszatmegoldásokkal azt próbálta Lázár János miniszter mondani, hogy majd megpróbálják klimatizált buszokkal elszállítani azokat, akiknek klimatizált vasúti kocsi nem jut. Egy új szolgáltatást fogunk kialakítani, aminek bizonyos jeleivel már most próbaüzem szerint találkozhatnak. Ez pedig a MÁV busz, ugyanis a Magyar Államvasutak erősítő buszjáratokat fog szervezni a saját vasúti járatai mellé. Ennek nem az az oka, hogy a MÁV-nak nincsen elég klimatizált járműve, hanem nincsen elég közlekedni képes klimatizált járműve, és 100 fölötti darabszámú klimatizált intercity minőségű vasúti kocsi vár arra, egy-egy alkatrésznek a hiánya miatt, amit nem tudtak időben beszerezni, mivel az állandó pénzhiány miatt nem lehet egy nagy tétel készletcsomagot vagy alkatrészcsomagot megrendelni, hanem egyesével kell az alkatrészeket megrendelni, és emiatt az a flotta, amivel az utasokat el lehetne szállítani, ne adj Isten, plusz utasokat a vasútra vonzani, és ezzel plusz bevételre szert tenni, ez nem mozog. Még abból a járműparkból is, mivel rendelkeznek, magasabb szolgáltatási színvonalat tudnak elérni. Nem hiszem, hogy a mávosoknak olyan panaszuk lenne, hogy én nem foglalkozom velük, inkább az a panaszuk, hogy túl sokat foglalkozom velük. Az nem merült föl még senkiben sem, hogy én keveset foglalkoznék a mával vagy a közlekedéssel. Ma Magyarországon 2025. január elején egy nap 200 darab villanymozdony közlekedik. Ennek egynegyede korszerű, tehát 50 darab korszerű villanymozdonnyal rendelkezünk, és 150 darab, ami már 40 és 60 éves. Azt vállaljuk, hogy 2026 nyaráig minden második mozdony megújul. Az Intercity járatokon lényegében csak újszerű mozdonyokkal közlekedünk. 20 perces késés után visszaadjuk a jegyár 50%-át, tehát 20 perc késés után 50%-ot fogunk visszaadni mindenkinek, aki a késésnek kárvallottja, és buszokat fogunk a vonathoz rendelni, hogyha túl meleg van és nem légkondicionált a jármű, akkor el tudjanak jutni a célpontjukba. Ez az, amit meg tudtam tenni viszonylag rövid idő alatt. Ha kapok, szerinted nem sok, de te még semmit nem csináltál, de ez minden relatív. Attila 3 hónap alatt megvalósult. A kastély mellett. Amikor Lázár János miniszter kiáll, és azt mondja, hogy ők most azért csinálnak olcsó országbérletet, mert már úgy is tudják, hogy nem tudnak színvonalas vasúti közlekedést biztosítani, és akkor legalább olcsó legyen. Ez a MÁV menedzsmentjének azt üzeni, hogy nem az a politikai elvárás, hogy magas színvonalú szolgáltatást nyújtsanak, hanem az, hogy ne lépjék túl az állami költségtérítési keretet. A MÁV pályavasút az tényleg szisztematikusan alulfinanszírozott, ezt Európai Uniós statisztikákból ki lehet olvasni, hogy az 1 kilométerre jutó forrás az a felét éri el körülbelül az uniós átlagnak, és nem csak az számít ebbe bele, amit az állam saját költségvetésből a vasúti pályába beletesz, hanem az uniós források, vagy akár a Budapest-Belgrádnak a kirakat felújítására elköltött 100 milliárdok is, tehát hogyha ezt még az egész pályára kiátlagoljuk, még akkor is az Európai Uniós átlagnak a felénél vagyunk. A személyszállításban a meglévő forrásokból lehetne jobb szolgáltatást létrehozni, az lenne az elsődleges fontosságú ahhoz, hogy a vasútpályára tudjon állni, hogy ne ad-hoc politikai kívánságokat, hanem egy objektív és hosszú időn át tartott minőségi elvárást támaszson.
a közlekedéspolitikai kormányzat a vasút felé. Orbán Viktor azt mondta, hogy őt nem érdekli a technikai részletek, oldja meg, hogy aki Magyarországon közlekedni akar, az jusson el A pontból a B pontba, más nem vigye el a hátamon. Van Budapestnek egy agglomerációs vasúti stratégiája, ami mentén el lehetne kezdeni hosszú távon és hasznos projekteket előkészíteni. Ezek egy része előkészítés alatt is állt, amíg Lázár János le nem állította. Országos szinten pedig ugyanarra van számunkra az előre, mint Csehország, Lengyelország számára, és ahelyett, hogy azon gondolkodunk, hogy a Budapest-Győr-Pécs autópályát 2x4, vagy 2x5, vagy 2x6 sávosítsuk, ahelyett az M1-essel párhuzamosan nekünk is Budapest és Bécs között nagysebességű vasutat kéne építenünk. Ez Magyarországnak abszolút az anyagi lehetőségei között van, és egyébként stratégiailag van megalapozottsága is. Harmadik elemként pedig azt kéne végig gondolni, hogy a regionális vasutaknak milyen szerepet szánunk. Szeretnénk-e ezzel üzenni azt a vidéki kistérségeknek, hogy ők is a magyar vérkeringésnek a része, és ha erre a válasz igen, akkor a vasúti mellékvonalakon nem egy tetszhalott állapotot kéne fenntartani, hanem tudomásul véve, hogy erre nincsen uniós forrás, hazai forrásból a magyar mellékvonalhálózatot egy órás ütemes menetrend lebonyolítására alkalmas állapotba kéne hozni. Most, amikor ekkora mobilitás van az országban, mert ma minden reggel 4.950.000 ember fölkel és elmegy dolgozni, ma sokkal inkább más típusú közlekedésre van szükség, mint volt szükség 15 évvel ezelőtt. Nagyon szépen tudom magyarázni, hogy 15 évig miért nem csináltunk semmit. Ez is egy képesség, és a Lázár inkább alkalmasabb voltak arra, Lányom az 11 óta él az USA-ban, van 2 unokánk is. Fiam meg 14 óta Spanyolországban, mind a 2 házas, egyiknek amerikai a párja, a másiknak spanyol. Élem a felnőtt nyugdíjas életemet. Ami király. Lehet, hogyha egy jobb sütőm lenne, jobban működne, de hát ez már egy 30 éves. Nekem ez tökéletes. Épp azon gondolkodtunk a férjemmel, hogy mit újítsunk még a házon, de úgy döntöttünk, hogy semmit. Egyik gyerek se jön haza, úgyhogy teljesen mindegy. Szia, Erzsike! Nem tepertős, babám, tudod milyen? Káposztás. Kipróbáltam, hogy mire lesz a káposztás napok, és jönnek az ovisok, akkorra legyen mit nekik adni. Ez káposztás. Na, mit szólsz hozzá? Nagyon jó. Hát így látványra nagyon jó. Ízre is nagyon finom. Bedobjak, vagy 2? Nem vagyok hozzá. Ha lenne munkahely, akkor lehet, hogy sok fiatal nem menne el. De így elmennek. Hát a rokonságomból, Kanadától Németországig mindenütt vannak. Írtunk Lázár Jánosnak egy levelet. Mi van a levélben? Hát megnyitjuk. Tehát ez a levél ez arról szól, hogy mi záhonyi lakosok kérjük a közlekedési minisztert, hogy a záhonyi vasúti állomáson a peronokat, mivel nagyon költséges, azt mondta, azt nem tudja megcsinálni, mert nagyon költséges. Kértük, hogy alacsony padlójú vonatok közlekedjenek napi szinten legalább 3-szor. Mondta, hogy milyen jó, utazzunk hétvégén. Mert hogy szombaton is, meg vasárnap is ott vannak a flörtvonatok. Csak azt nem vette figyelembe, hogy szombaton és vasárnap nem lehet ügyeket intézni. Nem lehet menni bíróságra, megyei kórházba, járási kórházba, sehova. Tájékoztatom, hogy pénteken, szombaton és vasárnap közlekednek alacsonypadlós motorvonatok az érintett vonalszakaszon, pénteki napokon 1 darab, szombati napokon 8 darab, vasárnap pedig 9,5 vonatpár. Akinek fáj a lába, az menjen el Záhonyból Mándokra autóbuszon, mert ott van alacsonypadlós, illetve Mándokon szálljon át egy Kisvárdára tartó buszra, és menjen arra, mert ott alacsonypadlós, meg még lehet légkondi is van.
Hát ezt mi nem tudtuk elfogadni. Tehát a menetidő arra mondjuk egy óra hossza alsó hangon, hogyha busszal megyünk körbe Mándoknak, itt meg egy vonattal 20-22 perc. Tehát ezt nem tudjuk elfogadni. A járműbeszerzések történéséig a vonatok darabszámának növelésére jelenleg nincs lehetőség. Kérem a tájékoztatás szíves elfogadását. Aláírás 2025. április 28. Tisztelettel Lázár János. Hétvégén azért jó a flört-szerelvény, mert fel tudunk rá lépni. Tehát a flört-szerelvénynek alacsonyabb padlózata, alacsonyan be lehet lépni egy az egybe a peronról. Ami meg itt hétköznap közlekedik, ezek a fecskeszerelvények, itt minimum 50 cm a fellépési magasság, amit egy idős beteg ember nem tud megtenni. Tehát úgy érzem, hogy abszolút nem foglalkoznak az itt élő embereknek a igényeivel. Egy szervezési munkával ezt meg lehetne csinálni. Csak egy kis szervezés, egy kis odafigyelés, de hát minek? Itt csak Szabolcsban vagyunk. Úgy érzem, hogy itt az ország, hát igen, kelet kapuja volt régen. Milyen büszkék voltunk rá. Hogy az egészség mindenki számára elérhető legyen, meg kell mentenünk a magyar egészségügyi rendszert, amit a Gyurcsány korszak módszeresen szétvert. Az emberek nem csodákat várnak, hanem azt, hogy lássák, a politika valójában az ő egészségüket akarja szolgálni. Az egészségügyről beszélünk, ez gyakorlatilag a magyar politika mostoha gyereke. Ezzel kapcsolatban egy népszavazás is volt, vizitdíj, amiből az a politikai tanúság született, én azt gondolom, hogy az egész magyar politikai elitre, hogy az egészségügyhöz nem szabad hozzányúlni, a magyar ember számára az ingyenesnek érzékelt egészségügy az emberi jog. Mi azon dolgozunk, én személyesen is azon dolgozom, hogy az orvostársadalom, az orvos egészségügyi ellátáshoz értő szakmai világ és a Fidesz politikai ereje egymásra tudjon találni, és az egészből egy közjót szolgáló, közakarat kifejező, valódi reform egészségügyi kormányzat születhessen majd meg. Az egészségügy területén is nagyszabású fejlesztéseket ígért Orbán Viktor. A Fidesz többek között vállalta azt, hogy rövidítik majd a várólistákat, javítják az ellátás minőségét, és újra vonzó pályává teszik az egészségügyet. A gyógyítás minőségének és hatékonyságának megteremtéséhez egyértelműen meg kell határozni a különböző ellátási szinteket. Ez a rendezés teszi lehetővé azt, hogy az új kormány a várólisták hosszát legalább a felére csökkentse, hogy javítsa az ellátás színvonalát. 2011-ben az Orbán kormány kiadta a Semmelweis terv elnevezésű programját, amelyben részletezte is, hogy ezt miként fogják megtenni. Hogyan alakult ennek a végrehajtása? Mit sikerült a tervből megvalósítani? Szakmai szemmel nézve azok a szlogenek, amik benne vannak, ezek ugyanúgy jók és ma is érvényesek. Alapellátás megerősítése, finanszírozás, valós költségalapokon való meghatározása, finanszírozás, teljesítményarányos erősítése, a kórházi struktúra modernizálása, az orvosok szabad értelmiségiként való kezelése, HR problémák, nővérek számának növelése. Tehát ezek ma is ugyanúgy érvényesek. Nem történt lényegi változás az alapellátásban, miközben már 2010-ben ők is azt mondták, hogy ez az egyik legfontosabb, és itt fontos tennivaló van. Nem történt lényeges változás a kórházi struktúrában. Valóban nem kell a nem beteg, szociális alapon felül Mari néninek bent feküdni egy aktív belgyógyászati osztályon, hogyha van olyan gondozó és olyan otthonápolás, amely utána tud vele foglalkozni, vagy ki tudja váltani a kórházi struktúrát. Na, ez nem épült ki. Úgy vagyunk, mint Bécsben. Minden rendben van, de semmi sincs a helyén. Miért nem sikerült 14 év alatt elfogadható szintre hozni az állami egészségügyet? Minden évben megyünk előre. 8 éve orvossal többen dolgoznak a Magyarországon, mint 2010-ben. Megemeltük a béreket. A klimatizált helységeknek a száma minden évben nő. Tehát minden évben megyünk előre az egészségügyben is. Természetesen nem értünk a munka végére. Ahogy a Semmelweis terv az egy publikus dokumentum volt, és lehetett rajta vitatkozni, meg lehetett ismerni, ma nincsen nyilvános egészségpolitikai stratégia. A társadalom egészsége
az nem feltétlenül azon múlik csak, hogy hol van a kórház és milyen a kórház, hanem az, hogy mi emberek mit eszünk, milyen káros szenvedélyünk van, mennyit mozgunk, ezek mind-mind olyanok, amelyek aztán nagyon jelentős hatással tudnak lenni a társadalom egészségére, és nagyon jelentős hatással tudnak lenni aztán a gazdaságra is, hiszen egy egészségesebb nemzet jobb hatékonysággal, jobb minőségben, jobb gazdasági eredményeket tud produkálni. Valóban kevés a pénz. Tehát ha megnézzünk nemzetközi statisztikákat, akkor GDP arányosan, vagy euró paritáson összehasonlítva is Magyarország költ közfinanszírozottan egyik legkevesebb betegészségügyre. Ez szerintem fenntarthatatlan. A jelenlegi finanszírozási struktúra úgy működik, hogy valaki minél régebb óta működik az egészségügyben, annál magasabb a fizetése. Azáltal az idősebb generációk majd hülyék lesznek nyugdíjba menni, amíg tudnak, élnek és mozognak, és van rá kapacitásuk, addig mennek dolgozni. A középgenerációnak a szakmai tudásához, tapasztalatához képest alacsony a jövedelme. Ő mit csinál? Őt elszívja a magánellátó rendszer. A fiatalnak relatíven alacsonyabb bére, hiszen kevés tapasztalata van, ő kényszerből ott marad a rendszerbe, hiszen tapasztalatot akar gyűjteni, de aztán amint tapasztalatot nyer, húz el, hiszen azért az ő fizetése azért nem annyira vonzó számára, ahhoz képest, hogy mondjuk nemzetközi szinten is az ő tudása, az viszont versenyképes, és bármelyik ország szívesen lát egy fiatal orvost. Négy és fél éve lakok körülbelül Németországban. Sokan mondták, hogy nem kell neked kutya, meg nem lesz rá időd a rezidens képzés alatt, és inkább ne. Viszont azért vannak olyan megterhelő időszakok, így amikor orvosként dolgozol, amikor tök jó, hogy nem vagy teljesen egyedül, és ilyen terápiásan hat rád a kisállatod. És mi ugye együtt költöztünk mindenhova, és ez nem volt kérdés, hogy akkor is jön velem, hogyha nehezebb lesz lakást találni, hogyha meg kell szerveznem, hogy hol lesz, amikor ügyelek, hogyha egyedül jövök. És valahogy így az utóbbi 7 évben, amióta mi így együtt vagyunk, azóta ezt mindig meg lehetett oldani. Ez egy kicsit ilyen megtépázott, ezt most az egyik barátnőmtől kaptam kölcsön a szakvizsgára. Az orvosit azt én magyarul tanultam, de a fülorgégészetnek a nyelve az nekem teljesen a német. Szóval én otthon olyan 1,5 évig voltam benne a szakképzésben, és azóta én itt vagyok. Szóval nekem sokkal könnyebb fülorgégészetről németül beszélni, mint magyarul. Ezt elhoztam apukám rendelőjéből, de azóta rendelt magának másikat, mert nagyon szeretjük mutogatni a betegeknek, hogy mi van rajta, és hogy mit lehet látni, hogy itt van ugye a nyelv, vagy akkor az orrjárat. Ez mondjuk anatómiailag nem 100%-ban pontos, de szemléltetni szerintem tök jó a betegek számára. 2019-ben diplomáztam, és utána nagyon hamar elkezdődött a pandémia. Kijövök mondjuk én az egyetemről, bennem van a lelkesedés, hogy jó, akkor gyógyítsunk, operatív szakma, majd biztos sokat fogunk operálni, és egyik napról a másikra átvezényelnek egy Covid osztályra, ahol meg olyan döntéseket kell meghoznod 25-26 évesként, amire te nem vagy felkészülve. És sokan nálunk idősebbek se voltak erre felkészülve, hogy ott milyen döntéseket kell meghozni. És akkor, hogy elkezdődött a pandémia, ott így egyre jobban elkezdtek kiütközni a magyar egészségügyi rendszernek a problémái és a deficitjei. Nagyon éreztem azt, hogy ez nem biztos, hogy jó lesz, hogy nem biztos, hogy én ebben tudok úgy funkcionálni, ahogy én szeretnék. És erre a mai nap is sokszor gondolok, amikor ügyelek, hogy lehet, hogy nekem ő a 30. beteg, de neki én vagyok az első orvos. Nem mindig egyszerű. Nekem az például nagyon fontos volt, hogy én olyan orvos lehessek, amilyennel én találkozni szeretnék, és hogy ezt a rendszer azt nekem lehetővé teszi-e, vagy sem. Ügyes vagy. Bár a magyar rendszerben lettem orvos, ebben a rendszerben leszek fülorgégész. Német konferenciákra járok döntően, német fülorgégész barátaim vannak, vagy a német
rendszerben dolgozó külföldi barátaim, és akkor sokan kérdezték, hogy jó, de az jó lesz-e neked, meg biztos, hogy ez a jó döntés, és én akkor is azt mondtam, hogy nem tudom, hogy az a jó döntés, és nem tudom, hogy jó lesz-e, de azt tudom, hogy nekem most nem jó, és hogy nekem szükségem van egy változásra. ...2010-ben azt gondoltam, hogy 4 évvel később az lehet a legjobb hír, amit megoszthatok önökkel, hogy egyetlen kórház sem tölt be. Ez igaz, de ennél többre futott a Magyarország erejéből. Ennél többről számolhatok be, ennél többet teljesítettünk. A magyar egészségügyi rendszert biztos alapokra helyeztük. Keveset költünk, de a kevés költés mellett szerintem a szervezetlenség, a rossz hatékonyság, a rossz menedzsment. Tehát van egy régi elavult struktúra, amiben igazán senki nem nagyon tud változtatni, és nem a kórházigazgatót bántom, mert a kórházigazgatónak már semmi jogköre nincsen, és meg van kötve a keze, és ő abban érdekelt, hogy fogja az asztalát. De igazából változtatásokat nem tud. Valahogy az érdekeltségeket kellene megtalálni. Csak mától törvényes, de már el is készültek az első legálisan főzött házi pálinkák. Zala megyében rögtön 0 óra után elkezdték a pálinkafőzést. Az új jogszabályok szerint kizárólag saját fogyasztásra és csak meghatározott mennyiségben, illetve meghatározott alkoholfokkal lehet házi pálinkát főzni. Ma Magyarországon szabadon mindenki főzhet pálinkát. Lehet, hogy ez jó pofa politikailag, meg olyan eladható a vidéki magyarságnak, másik oldalról meg gyakorlatilag tesszük tönkre magunkat, és teszünk tönkre családokat ezáltal. Hogy Zahár Gábor szokta mondani, legalább 1 millió alkoholista országával lettünk. Szóval ezek megengedhetetlenek. Jó reggelt kívánok, elmennek a fehérvári huszárok, erre-arra jártak, sok kislány megháznak. Jó reggelt kívánok, elmennek a fehérvári huszárok. Ezért is fontos, hogy egy egészségügyhöz értő, egészségcentrikus ember bennüljön a kormányba, és az asztalra tudjon csapni, hogy ebben lehet, hogy nyersz 100 szavazót, de aztán majd x éven belül meg nyersz x ezer alkoholistát, és tönkrement családoknak az ellátását valahogy majd meg kell oldanod. Vagy meg kell oldanod azoknak a májbeteg alkoholistáknak a kórházi ellátását, de aztán nincs az az ellátórendszer, aki ennyit kezelni tudna. Akkor üzemben, mint a magyar kórházak, ami 3 millió négyzetméter, több 10 000 ember fordul meg naponta, azt tartom matematikai képtelenségnek, ez összes kórházi mosdóban, az összes idő pillanatban legyen WC papír. A magyar kormánynak az egészségügyért felelős államtitkára, az egy volt kórházigazgató. Hát őt akarják kioktatni egészségügyből? Hőmérőkkel? Viccelnek? A magyar kormánynak az államtitkára az nem csak egy orvos, hanem kórházigazgató volt. El akarják neki magyarázni, hogy milyen helyzet van a kórházakban. Viccelnek? Államtitkári szinten van az egészségügy reprezentálva, de valójában az egészségügyért egy rendőrminiszter, egy belügyminiszter felel. Ez Európában azt gondolom, hogy ez egyedülálló dolog, tehát ilyen nincsen. És ennek a dolognak a praktikumán kívül a szimbolikája is, és azt kell, hogy mondjam, hogy kirívó és borzasztó. Az egészségügyben értelmes, iskolázott, edukált emberek dolgoznak, aminek pont a kreativitás, a belső motiváció az, ami előre viszi. Na most, hogyha én be vagyok ilyen szürke dobozokba kényszerítve, és engem videókamerával néznek, hogy 8 óra 00-kor hol vagyok, és 16:30-kor hol vagyok, és igazából ezek a dolgok számítanak, és állnom kell vigyázba, mint egy rendőrnek, akkor ezek a kreatív motivációk, ezek ki fognak veszni belőlem. Tehát én azt gondolom, hogy ez mindenképpen egy zsákutca. Valahogy Magyarországon az egészség, a társadalom jóléte, ez soha nem volt prioritás. És aztán más a népegészségügynek az a része, hogy a prevencióval hogy foglalkozom. A finnek a 70-es években rájöttek arra, hogy Finnország egy szegény,
elmaradott ország, ezen változtatni kell, hogyan lehet az egészet felemelni, hogy gazdaságilag jobb legyen. És biztos számos dolgot csináltak, de indítottak Észak-Karéliába egy népegészségügyi programot, ahol nem azt mondták, hogy kórházat építünk, hanem azt mondták, hogy bicikliutat építünk, betiltjuk a munkahelyeken való dohányzást, az egészséges termékeknek az adóját lecsökkentjük. Ez 72-ben indult egy régióba, és aztán utána annyira sikeres volt, hogy kiterjesztették országos szinten, és nem azt mondták, hogy ja, ezt a mostani politikai ciklus végéig kell végigvinnünk, aztán utána lesz, ami lesz, hanem azt mondták, ez egy 50 éves program, és azt mondták, hogy 50 év alatt szerettek volna oda eljutni, hogy Európa egyik legegészségesebb nemzetté váljanak. És a finn gazdasági csodához is hozzájárult az, hogy egy sokkal egészségtudatosabb és egy boldogabb nemzetet tudtak ebben kialakítani. Tehát a cél az mindenképpen az egészséges, önálló időskornak a meghosszabbítása. Hiába nyitná ki a csapot bárki, csak fogóval tudná, ugyanis hiányzik a tekerő. A Békéscsabai Kórház mellékhelységében WC papír és szappan sem volt, és a WC ülőkének is csak a hűlt helyét találta. Fel kell ismerni, hogy nem lehet ennyi kórházat működtetni, ha nincsen ennyi megfelelő számú orvos, nincsen megfelelő számú nővér. Amivel igazán baj van, az a szakdolgozói állomány. Nagyon egyszerűen azt szoktam mondani, hogy minden 5. egészségügyi szakdolgozó hiányzik ma a rendszerből, de a valóság ennél sokkal rosszabb. Tehát, hogyha míg a Fidesz nem zár be kórházi osztályokat vagy kórházakat, de azt látom, a gyakorlat az, hogy mivel kevesebb a nővér, kevesebb a műtősnő, kevesebbet műtenek a sebészek a műtőben, mert a műtősnő a szűk keresztmetszet, plusz utána a műtét után is az ápolónő a szűk keresztmetszet, ezért igazából egy 50 ágyas kórházi osztály, az lehet, hogy ma csak 30 ággyal működik, és egy részlegét tartja bezárva, mert nincsen megfelelő számú nővér. Tehát egyik legnagyobb probléma számomra az ma igazából a nővérhiány. Őket engedtük elmenni az Aldiba, a Tesco-ba, nem tudom hová, mert ott jobb fizetést tudnak hazavinni, és lehet, hogy a munkakörülményeik is bármilyen furcsa, de jobbak tudnak lenni. Nem lehet tovább tétlenül nézni, hogy az orvosaink 100 és 1000 szám külföldre mennek, és eközben kórházaink súlyos sérülteket nem tudnak fogadni. Több orvosra és több ápolóra van szükségünk ahhoz, hogy felére csökkentjük a várakozási időt, és ne forduljon elő, hogy súlyos betegek vagy sérült ember. Bár most a szüleimtől egy kicsit távolabb élek, látták azt, hogy nekem ez egy mindennapi küzdelmet jelent, az, hogy én küzdjek a rendszer ellen. És hogy ne szippantson be magába a rendszer, ne égessen ki teljesen. Szerintem azt nagyon fontos látni, hogy maga az egészségügy az nem egy ilyen egyéni munkafolyamat, hogy te bemész, egyedül elvégzed a dolgod és hazamész, hanem ez sok-sok embernek a csapatmunkája. Szóval az osztályon együtt dolgozók, azok nem csak ugye az orvosok, a nővérek, meg a beteg, hanem ott vannak a gyógytornászok, a dietetikusok, vagy a takarítónők például, tehát akik mindennek a kis gépezetnek egy nagyon fontos részét képezik. Németországban sose tapasztaltam, hogy mondjuk Annácskának szólítottak volna a beteg előtt. Amint bejön egy beteg, onnantól kezdve én Frau Doktor vagyok, mert pontosan tudják a munkatársak is, hogy mennyire nehéz fiatal orvosnőként érvényesülni, és milyen sokszor el kell mondani a betegnek, hogy tényleg te vagy az orvos, akkor is, hogyha rajtad van a névtábla, akkor is, ha bemutatkozol, és ezért ők nem hoznak olyan helyzetbe, hogy még leannácskáznak a beteg előtt. Van egy tök jó ábra, ami igen, itt van. Ezen az ábrán az látszik, hogy az orvosok és az ápolók száma is elmarad Magyarországon az uniós átlagtól, szóval itt középen láthatjuk az uniós átlagot, és Magyarország az ugye itt helyezkedik el, itt az orvosok és az ápolók száma is alacsony, viszont én ugye átköltöztem Németországba, és itt ugye láthatjuk, hogy az orvosok és az ápolók száma is magas, és nyilván így sokkal több idő jut egy betegre. És azért az idő az kulcsfontosságú annak tekintetében, hogy te mennyire tudsz neki tájékoztatást adni.
és mennyi energiát és időt tudsz ráfordítani. Amikor 2021 márciusában Orbán Viktor inasoknak nevezte a rezidenseket egy olyan társadalmi berendezkedésben, ahol még mindig valahogy az van így a köztudatban, hogy a főorvos operáljon, csak a professzor úr tud jól ellátni, úgyhogy egyébként a munkának egy nagyon nagy részét a rezidensek viszik el, és a szakorvosjelöltek. Ők csinálják a bentalvós ügyeleteket. Nagyon sokszor van, hogy egyedül kell, hogy ügyeljenek osztályra, úgyhogy persze van szuperesük és van felettesük, akit fel tudnak hívni tanácsért, de azért ők veszik fel a betegeket, ők vannak ott az ambulancián, de az, hogy 2025-ben ott tartunk, hogy azt mondhatja egy államtitkár, aki egyébként maga is orvos, hogy a házi orvosok azok maradékelven választottak ki az egyetem után, mert azok lettek házi orvosok, akik nem fértek be a klinikumba. Azért ez egy nagyon csúnya kijelentés. Szóval, hogy ez több ponton sértő, és nagyon aláássa a házi orvosoknak a tekintélyét, úgyhogy több mint 1000 házi orvos hiányzik a rendszerből. Tehát ez egy annyira hiány szakma, amit pótolni kéne, és ők az egész alapellátásnak a tényleg az alfája, omegája. Ők azok, akik a születéstől a halálig végigkísérnek családoknak az életét. Ők azok, akik több generáción átívelő családi anamnéziseket tudnak, és egyszerűen belevonódnak a közösség életébe. És hogyha föntről ilyen mondatok hangoznak el, hogy a rezidens inas és a háziorvos maradékelven választódott ki, akkor hogy várjuk el a társadalomtól, hogy ő bízzon az orvosokban, és megbecsülje az orvosokat? Tulajdonképpen 22 után dől a dominó el. Miután nincsenek Európai Uniós pénzek, miután gazdasági válság van, és miután nagyon nagy infláció van, egyszerűen a közszolgáltatások kimerülése hétköznapi tapasztalattá válik az emberek számára, és onnantól kezdve egyszerűen nem lehet elkerülni azt, hogy mindenki erről kezdjen beszélni. Erre az időszakra kiderült, hogy a Fidesz gazdaságpolitikája kifulladt. Az a stratégia, amit választottak, nem tette lehetővé a gazdaság jelentős növekedését. Főleg nem úgy, hogy a külső körülmények is kedvezőtlenebbé váltak. Mivel véget ért a bőség időszaka, így most már akkor sem tudnának érdemben hozzányúlni az oktatás, közlekedés és egészségügy fejlesztéséhez, ha akarnának. Helyette ismét marad az, hogy rövid távra koncentrálnak, hogy arra törekednek, hogy gyors és esetleges gazdasági eredményeket érjenek el. Mit jelent ez, hogy rövid távú eredményt kell? És itt különítsünk el két fogalmat, és szerintem ennek van egy ilyen kicsit leegyszerűsítettebb kifejezése, úgy mondják, hogy extenzív növekedés és intenzív növekedés. Ugye az extenzív növekedés az többé-kevésbé azt jelenti, hogy minél több szenet dobálok be a gőzmozdonyba, annál gyorsabban fog menni. És a kétfajta szén, amit be lehet dobálni a gazdaság gőzmozdonyába, az a tőke és a munkaerő. A NER szuperül teljesített az extenzív növekedés tekintetében. Az intenzív növekedés az arról szól, hogy bemegy tőke és bemegy munkaerő, akkor azokat, amikor kombinálom, akkor azok fokozatosan, ugyan nem, egy idő után, ha nem megy be több tőke, és nem megy be több munkaerő, ugyanannyiban mégis növekszem, mert egyre ügyesebben kombinálom őket, egyre hatékonyabban kombinálom őket, egyre több helyre tudom eladni őket, stb. Stb. Ezt összefoglaló néven termelékenység növekedésnek, vagy TFP növekedésnek szoktuk hívni. Ebben a kérdésben a NER elbukott. Látjuk azt, hogy amikor már nem növelhető tovább az extenzív rész, és ez az elmúlt 3 év erről szól, akkor semmi nincs, ami húzza a gazdaságot. Amit tudunk arról, hogy mi kellene ahhoz, hogy egy termelékenység növekedés jöjjön egy országban, hát az csákánnyal verte szét a NER.
a vállalkozóknak az olyan típusú motivációját, hogy ők, ha nem csókosok és nem élveznek explicit kormányzati hátszelet, akkor különösebben azon kattogjanak, hogy lehetne hitel segítségével egyre nagyobbra nőni. Ehelyett mi a logika? Amit támogatásba el lehet venni, azt elveszem, mert az már az enyém. Olyan dolgokat csinálok, ami biztos, nem véletlen, hogy nem nagyon látunk néhány kivételtől eltekintve nagy magyar vállalati történeteket az elmúlt 10-15 éve. A hosszú távú növekedést, az intenzív növekedést megalapozó termelékenység növekedés alakulhatott volna ki. A termelékenység az Európai Unió átlagához mérve 74%-on volt 2010-ben, és most 73%-on 2025-ben, tehát ez azt jelenti, hogy az Európai Unióhoz termelékenység tekintetében nem közeledett a magyar gazdaság, és hát ez egy elpazarolt időszak, hiszen elvileg felzárkózni könnyebb, mint egy magas szintről tovább fejlődni. Egy adott struktúrában nem lehet tovább fejlődni, azt több pénzzel nem tudjuk megoldani. Ott új intézmények, új játékszabályok, új szereplők kellenek. És ez van most Magyarországon, hogy nincs, ami egy lendületet tudna adni. Egy új struktúrának kellene létrejönni, ami az új intézmények és újfajta módon működő gazdaságpolitika kellene. Ehhez nem kellene valami gyökeresen újat kitalálni, de alkalmazni kellene azokat a megoldásokat, amiket kis nyitott országokban alkalmaznak, Észtországban, Írországban. Vannak államok, amelyek jelentős növekedést tudnak felmutatni a mostani világgazdasági környezetben, és biztos, hogy mi azért a nullánál többre lennénk képesek. A mi problémánk az, hogy belementünk a közepes jövedelem csapdájába. És a közepes jövedelem csapdája az, hogyha nagyon leegyszerűsítem, úgy néz ki, hogyha egy ország folyamatosan úgy nő, extenzív növekedéssel nő, az extenzív növekedésnek köszönhetően emelkednek a bérek az adott országban, és nálunk ez történik, de közben nem nő a termelékenység, azaz az intenzív növekedés az nem megy, akkor egy idő után előáll az a helyzet, hogy már nem érdemes az következő tőkeelemet behozni az országba, mert a fizetések túl magasak ahhoz, hogy ilyen termelékenységi szinten és ilyen kiszámíthatatlan környezetben még mindig olyan vonzó legyen az ország. És hogyha megnézzük, jól látjuk azt, hogy az óriási kínunk az elmúlt 1-2 évben, hogy már nem jönnek úgy azok a külföldi befektetők, akik eddig tüzelték ezt a növekedést. Mindenki más jobban élt azzal a lehetőséggel, amit az Európai Uniós tagság jelentett, nem csak a források, hanem egyáltalán az intézményi beágyazottság, a résztvétel abba a folyamatban, amit európai integrációnak hívunk. Ön szerint hány évet vesz igénybe, amíg egy Gyurcsányféle Magyarországból nagyjá lehet tenni a hazánkat? Van egy vita arról, hogy ez hány év kell. Szerintem olyan 70%-os állapotban vagyunk, Lázár János szerint csak 50. Magyarország képes volt lehívni mind a 100%-át annak az összegnek, amire jogosult volt. Egy csomó ország ebbe csak 85-90%-ig jutott, Magyarország a 100%-át hívta le. Hogyha megnézzük azt, hogy a lengyeleknél milyen infrastrukturális fejlesztések lettek ebből, hogy a lengyeleknél milyen hihetetlen, vibráló üzleti élet van, amiből kifejezetten nagy, nemzetközi ambíciójú és nemzetközi sikerű lengyel cégek születtek, akkor azt látjuk, hogy az egy olyan rendszer, amely képes volt a legnagyobb problémákon átlépni, ami tipikusan egy ilyen átmeneti gazdaságot jellemez. Tehát a lengyel oktatási reform az 10 év alatt rakétával fellőtte a lengyel közoktatásnak a teljesítményét az ilyen teszteredmények mentén. A lengyel egészségügyben óriási fejlődés történt az elmúlt 10 évben. Általában véve azt látjuk, hogy a lengyel gazdaság talán 1 vagy 2 évvel ezelőttig igaz volt, hogy az egyetlen volt,
amelyik az előtte való 20 évben nem volt egyetlen egy olyan éve sem, amikor recesszióban lett volna. Hogyha megnézem Csehországot, jól láthatóan a világ egyik legfontosabb iparágának egy meghatározó központja lesz a következő 10-20 évben. Ez ugye a védelmi ipar. Nem arról van szó, hogy ide jön a Rheinmetall és hajlandó egy üzemet építeni, amiben Magyarország kisebbségi tulajdonos lehet, hanem arról van szó, hogy nekik cseh tulajdonú cégeik vannak. Az egyik 1,5 éve vette meg a Coltot Amerikában, a másik 1 évvel ezelőtt hajtott végre egy $3 milliárd értékű felvásárlást Amerikában. Azt látjuk, hogy a cseh nagyvállalkozók azok messze a 10 milliós ország súlya felett alakítják a világ üzleti életét. Magyarországon ehhez képest Orbán Viktor szűk körének tagjai lettek a gazdasági elit vezéralakjai. Nem gyalog. Gyerekkori barátja, Mészáros Lőrinc néhány év alatt az ország leggazdagabb emberévé vált. De ott van a legvagyonosabb magyarok között a miniszterelnök legidősebb lányának, Orbán Ráhelnek a férje, Tiborcz István is. Ők főként állami források segítségével építették fel üzleti birodalmukat, és ennek köszönhetően élnek luxus körülmények között. Arról is beszélt, hogy Matolcsy Ádámnak a luxus autóival kapcsolatban ő megérti azt, hogy egyesek felháborodnak. Az ön vejének, Tiborcz Istvánnak nemrég egy kép került ki róla, ahol 250 milliós luxusautóból szállt ki, de akár említhetnénk Rogán Antal feleségének több 10 milliós luxus táskáját. Hogy ezekkel kapcsolatban is megértő, hogyha egyeseket felháborít? Hát persze. Történelmileg nagyon fontos látni, hogy ez egy teljesen egyedülálló lehetőség volt, hogy ennyi EU-s támogatást kapott Magyarország. Összehasonlításként talán a Marshall-tervet lehet emlegetni, ami a II. Világháború után Nyugat-Európa talpraállását támogatta. Ez 2%-a volt a GDP-nek, mi évente ennek közel a dupláját kaptuk, több mint egy évtizeden keresztül, tehát 1,5 évtizeden keresztül. És hát lehet látni, hogy ezt nem sikerült olyan hatékonysággal felhasználni, mint annó mondjuk Nyugat-Németországnak. Magyarország előre megy, nem hátra, ennek már láttam népi verzióját is. Piros volt a paradicsom, nem sárga, Magyarország előre megy, nem hátra. Nagyon-nagyon szigorú lesz, most mondjuk így magasztos szavakkal, a történelem. Nagyon szigorú lesz. Az EU pénz adta különleges lehetőséget. Ezt a tényleg felfoghatatlan összeget, ezt elköltöttük arra, hogy 16 éven át 2/3 legyen. Örömmel jelentem, hogy a mai csúcstámadás, a mai oxigénpalack nélküli csúcstámadás sikerült. Jó estét kívánok! Van egy régi vita, ami arról szól, hogy a bajnoki cím megszerzése vagy annak a megtartása-e a nehezebb. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a helyzet úgy fest, hogy ma este megtanultuk, hogy mind a kettőért nagyon sokat kell dolgozni. Győztünk. Hatalmas győzelmet arattunk. Akkora győzelmet arattunk, hogy még a Holdról is látszik, de Brüsszelből egészen biztosan. A beruházások és a termelékenység mellett érdemes még megnézni a GDP alakulását és a tényleges lakossági fogyasztást. Ami a GDP alakulását illeti, a felzárkózás e tekintetben sem sikerült. A legfrissebb adatok szerint Magyarország az Európai Unióban hátulról a 3.-4. helyen áll a GDP tekintetében, ahol viszont még rosszabb a helyzet, és ami egyértelműen mutatja az elmúlt 6-7 év gazdaságpolitikájának a kudarcát, az a tényleges lakossági fogyasztás. A tényleges lakossági fogyasztásban Magyarország az utolsó helyen áll az Európai Unióban, tehát végeredményben a rendszerszintű korrupció egy olyan következménnyel járt, hogy Magyarország az Európai Unió legszegényebb tagállama lett. Nem látszik a fény az alagút végén. Nagyon nehéz látni, hogy ebből a csapdából hogyan lehetne kitörni
anélkül, hogy újra nyugati irányba fordulna az ország és az intézményrendszerben, újra létrejönnének a fékek és ellensúlyok rendszere, és ne legyen teljhatalom senkinek. A miniszterelnököt igazából annyiban érdekli a gazdaság, amennyiben a hatalompolitikát befolyásolja, de hogy lehetne egy új gazdasági csodát csinálni, azon kívül, hogy megígérjük, az nem foglalkoztatják. 2025. január, itt a repülőrajt, nem ígérgetünk, hanem dolgozunk és teljesítünk. A repülőrajt az valóban nem hosszú, én mondom, hosszú volt a kifutópálya, és 10 millióan ülnek a gépen. Nehéz ilyenkor felemelkedni. Szerettünk volna egy hosszabb interjút készíteni Orbán Viktorral, hogy átbeszéljük vele 16 éves kormányzásának valós teljesítményét. Szerettük volna megkérdezni, hogy mi lett egykori ígéreteiből, hogy mennyire sikerült élni a felkínálkozó lehetőségekkel. Ő nem reagált az erről szóló megkeresésünkre. Viszont bejutottunk az évelején tartott sajtótájékoztatójára. Itt végül egy kérdést fel tudtunk neki tenni. Direkt 36. Galavics Patrik vagyok a Direkt 36-tól. Miniszterelnök úr, a közszolgáltatásokról szeretném kérdezni, ugyanis számos adat támasztja alá, hogy az elmúlt 16 évben az ön kormányai ezeket nem tekintette prioritásnak. Jóval az EU és OECD átlag alatt költünk GDP arányosan egészségügyre, a PISA-teszteken a magyar diákok matematikából és olvasásszövegértésből nekik visszaesett a teljesítményük, a legjobban teljesítő diákoknak az aránya szintén visszaesett, a vasúti késések folyamatosan nőttek az elmúlt években, 2024-ben például a MÁV már összesen majdnem 7 évet késett. 16 évvel ezelőtt éppen ezeknek a dolgoknak az ellenkezőit ígérték, hogy rendbe teszik majd az egészségügyet, az oktatást és a közösségi közlekedést, ráadásul rengeteg EU-s forrás is segítette ezt az ön kormányának. A kérdésem az, hogy milyen személyes felelősséget érez amiatt, hogy az ígéretei és a lehetőségek ellenére ezek a közszolgáltatások jelenleg ilyen helyzetben vannak. Büszke vagyok arra, amit elértünk. Az egészségügyben 91 kórházat és rendelőintézetet újítottunk fel. 91 kórházat és rendelőintézetet. 625 orvosi rendelőt építettünk, vagy felújítottunk. Ez fantasztikus eredmények. Mi a kérdésünkben konkrét, hivatalos adatokat idéztünk a közszolgáltatásokról. Orbán ezekre nem reagált érdemben, csak hosszan bizonygatta, hogy kormánya sok pénzt költött ezeken a területeken. Tehát azt hiszem, hogy a kormány nem csak úgy figyelmet, hanem pénzeszközöket is fordít a közszolgáltatásokra. És én meg szeretném védeni az ott dolgozókat. Tehát én nem hiszem, hogy tanárok rosszul tennék a dolgokat, meg az egészségügyben dolgozókat is inkább védeném. Tehát szerintem becsületesen dolgoznak az orvosok is, az ápolók is, a kórházakat fenntartó háttérmunkások is. Biztosan lehetne jobban, ez minden szakmával így van, de azt mondani a közszolgálatban dolgozókra, hogy ők nem tudják működtetni azokat a rendszereket, amelyekben dolgoznak, azt szerintem nem. De ön ezt állítja. Hiszen ha nem működnek, akkor valami oka kell legyen, mi több pénzt teszünk bele, közben a teljesítmény meg ön szerint romlik, akkor csak egyetlen megoldás van. Tehát azt gondolom, hogy ott akkor munkaprobléma van, akár vezetői, akár beosztott, itt nem lehet más megoldás. Ezen a ponton szerettünk volna visszakérdezni, de lehetőség nem volt erre. Egyszerűen kikapcsolták munkatársunk mikrofonját. Instead, mute. Bank. Mute. Complain. Mindig azt mondom, hogy van élet, de hát csak a nyugdíjasoknak. A fiatalok nem találják meg maguknak sem a munkalehetőséget. A lakhatási válság az itt is megvan. Itt is nagyon felmentek a lakásárak. Mute. Nincs jövőkép. A fiataloknak nincs jövőképe. Mindenképpen van veszteségérzetem azzal kapcsolatban, hogy ott hagytam a tanítást, meg hogy azért valamennyire mégiscsak ott hagytam a diákjaimat is. Ez nehéz. És akkor, amikor felmondtam, akkor utána én pszichológus segítségét is kértem, és nagyon sokáig dolgoztam vele együtt ezen a témán, és amúgy ezt a mai napig érzem, hogy ez amúgy nem egy
teljes mértékben feldolgozott történés. Én nagyon sajnálom, hogy végül nem tudtam úgy tanár lenni, ahogy én azt jónak gondoltam. Magyarország nem akkor veszíti el azokat, akik külföldre költöznek, amikor ők kiköltöznek, hanem amikor úgy döntenek, hogy ők maradnak. Mi itt így megtaláltuk az új otthonunkat. Miután ide beilleszkedsz, és lesz társad, aki mondjuk helyi, vagy lesznek új barátaid, beilleszkedsz a szakmai közegbe, onnantól már nagyon nehéz visszamenni. Kifutott az extenzív növekedésnek a pályája, elérkeztünk egy szintre, ahhoz, hogy mi tovább tudjunk menni, ahhoz olyan hosszú távú befektetésekre van szükség, amely hosszú távú befektetéseket 2010 óta szisztematikusan nem tett meg a NER. És ezért aztán, ami a NER után jön gazdasági időszak, az részben a NER ára lesz.